Te is nehezen viseled a nyári hőséget? Ilyenkor sokat számít, hogy mit veszünk fel, mert a megfelelő ruházat segíthet abban, hogy frissebbnek és kényelmesebben érezzük magunkat egész nap. Sokan azt gondolják, hogy ha minél kevesebb ruha van rajtunk, annál jobb, pedig nem csak ez számít. Az anyag, a szín és a ruha szabása is nagy szerepet játszik abban, mennyire tudjuk elviselni a forróságot. Ebben a videóban megmutatom, milyen ruhákat érdemes választani, mely színek a legjobbak nyáron, és milyen apró trükkökkel tehetjük elviselhetőbbé a kánikulát. Nézzük, milyen anyagokból készült ruhákat érdemes viselni a nagy nyári melegben. Az egyik legjobb választás a len. Ez egy természetes anyag, amely kiválóan szellőzik, így a levegő könnyebben áramlik a ruha alatt. Egy lenvászon ing vagy ruha nem csak kényelmes, hanem elegáns is. Ezért akár munkába vagy nyári programokra is tökéletes választás lehet. A pamut szintén nagyon népszerű nyáron, puha tapintású, kellemes viselet. Egy vékony pamut póló vagy laza szabású ing segíthet abban, hogy frissebbnek érezzük magunkat a forró napokon. Jó választás lehet a viszkózis. Ez az anyag könnyű, légies és kellemesen lágy. Sok nyári ruha, szoknya és blúz készül belőle, mert kényelmes viseletet biztosít még a nagy melegben is. Nem csak az anyag, hanem a ruha vastagsága is fontos. Érdemes a vékonyabb, könnyű szövésű darabokat választani, mert ezek jobban átengedik a levegőt. A bőszabású ruhák szintén sokkal kellemesebbek lehetnek, mint a testhez simuló darabok. Amit ilyenkor kerülj, a vastag poliészter és a műszálas anyagok. Ezek gyakran bent tartják a hőt, így könnyebben érezhetjük magunkat kellemetlenül a melegben. Persze vannak modern sportanyagok, amelyek kifejezetten elvezetik a nedvességet, ezért sportoláshoz ezek is jó választások lehetnek. Egy hasznos tipp. Ha vásárláskor nem vagy biztos egy ruha anyagában, nézd meg a címkéjét. Minél nagyobb arányban tartalmaz természetes anyagot, általában annál kellemesebb viselet lehet a nyári hőségben. Sokan a nyári ruhatárukat néhány alapdarabbal oldják meg. Egy lenvászon ing, egy könnyű pamut póló, egy bő nyári ruha vagy szoknya, valamint kényelmes rövidnadrág szinte minden helyzetre megfelelő lehet. A megfelelő anyag kiválasztása talán apróságnak tűnik, de a kánikulában hatalmas különbséget jelenthet. Egy jól megválasztott ruha segíthet abban, hogy egész nap komfortosabban érezzük magunkat, még a legforróbb nyári napokon is. A megfelelő anyag mellett a ruhák színe is sokat számít a nyári hőségben. Általában a világos színek a legjobb választások. A fehér, a bézs, a világos szürke vagy a világos kék árnyalatok kevésbé nyelik el a napsugarakat, ezért a ruhák lassabban melegszenek fel a tűző napon. Emiatt sokkal kellemesebb lehet bennük a közérzetünk egy forró napon. Nem véletlen, hogy a meleg éghajlatú országokban sokan viselnek világos színű ruhákat. Ezek nem csak hűvösebb érzetet adnak, hanem a napfényt is jobban visszaverik. Ezzel szemben a sötét színek, például a fekete, a sötétkék vagy a sötétbarna gyorsabban felmelegedhet, ami még melegebbé teheti a viselését. Persze ez nem azt jelenti, hogy nyáron egyáltalán nem hordhatunk sötét ruhákat. A szabás ilyenkor különösen fontos. Egy bőszabású könnyű anyagból készült fekete vagy sötét színű ruha sokkal kellemesebb lehet, mint egy szűk, testhez simuló darab. A laza ruházat alatt ugyanis jobban mozog a levegő, ami segíti a test természetes hűtését. A sötétebb színeknek van egy másik előnyük is, kevésbé látszanak rajta az izzadságfoltok, ezért sokan választják őket városi programokhoz vagy hosszabb utazásokhoz. Ha egész nap a szabadban tartózkodunk, érdemes inkább a világos színeket előnyben részesíteni, ha viszont árnyékos helyen vagyunk, esetleg esti programra készülünk, egy könnyű, sötétebb ruhadarab is tökéletes választás lehet. Legközelebb, amikor nyári ruhát választasz, ne csak azt nézd meg, hogy tetszik-e a fazon. Egy jól megválasztott szín akár egész nap érezhető különbséget jelenthet a kánikulában. Nem csak az anyag és a szín fontos, hanem az is, hogy milyen szabású ruhát választunk. Kánikulában általában a bővebb, lazább ruhák a legkényelmesebbek. Ennek egyszerű oka van. A ruha és a bőr között több hely marad, így a levegő könnyebben tud áramlani.
Ez segíti a test természetes hűtését és csökkenti a füllet kellemetlen érzést. Sokan elkövetik azt a hibát, hogy nyáron is ugyanazokat a szűk ruhadarabokat hordják, amelyeket tavasszal vagy ősszel. Pedig már egyetlen jól megválasztott lazább felső vagy nadrág is érezhetően komfortosabbá teheti a napot. A szűk ruhák jobban a bőrhöz tapadnak, különösen akkor, amikor izzadunk. Emiatt melegebbnek érezhetjük magunkat, és a mozgás is kevésbé lehet kényelmes. Egy szellős ing vagy egy lazább szabású póló viszont sokkal kellemesebb viselet lehet. A levegő folyamatosan mozoghat a ruha alatt, ami segít abban, hogy frissebbnek érezzük magunkat, még a legmelegebb órákban is. Remek választás lehet egy könnyű nyári ruha vagy egy lenge szoknya. Ezek nem csak kényelmesek, hanem nőiesek és sokféle alkalomra megfelelőek lehetnek. Egy világos színű, könnyű anyagból készült ruha szinte ideális viselet lehet a nyári hőségben. A nadrágoknál is érdemes odafigyelni a szabásra. A túl szűk farmer helyett sokkal kényelmesebb lehet egy könnyű vászonnadrág vagy egy bővebb szabású rövidnadrág. Ezekben könnyebben mozoghatunk és kevésbé érezzük magunkat túlmelegedve. Az egyik leghasznosabb kiegészítő a kalap vagy a sapka. Amikor erősen tűz a nap, a fejünk különösen ki van téve a felmelegedésnek. Egy széles karimájú kalap nem csak a fejet védi, hanem árnyékot ad az arcnak, a szemnek és részben a nyaknak is. Ha inkább a sportosabb stílust kedveled, egy könnyű, jól szellőző sapka is sokat segíthet. Ugyanilyen fontos a napszemüveg. A nyári napsütés nem csak kellemetlen lehet a szemünknek, hanem hosszú távon károsíthatja is azt. Érdemes UV-szűrős napszemüveget választani, amely megfelelő védelmet nyújt az erős napsugarak ellen. Ráadásul sokkal komfortosabbá teszi a sétát, a vezetést vagy akár a strandolással töltött napot is. A lábbelikre is érdemes odafigyelni. A zárt, vastag cipők könnyen felmelegszenek, ezért a nyári hónapokban jobb választás lehet egy könnyű vászoncipő, egy jól szellőző sportcipő vagy egy kényelmes szandál. A lábunk így kevésbé izzad, és egész nap frissebbnek érezhetjük magunkat. Sokan megfeledkeznek arról is, hogy a túl nehéz táskák a nagybelegben még fárasztóbbak lehetnek. Érdemes csak a legszükségesebb dolgokat magunkkal vinni, és könnyű, kényelmes táskát választani. Egy kisebb hátizsák vagy vászontáska sokkal praktikusabb lehet a kánikulában. Egy kalap, egy jó napszemüveg, egy kényelmes cipő talán apróságnak tűnhet, mégis nagy különbséget jelenthet a mindennapokban. Ezek a kiegészítők nem csak kényelmesebbé, de elviselhetőbbé tehetik a nyári kánikulát. Összességében, ha erre a 3 dologra figyelsz, sokkal komfortosabban vészelheted át a nyári hőséget. Az első. Válasz természetes, jól szellőző anyagokat, például lent, pamutot vagy viszkózt. Ezek segítenek abban, hogy a tested könnyebben leadja a hőt. A második, részesítsd előnyben a világos színű laza szabású ruhákat. Ezek kevésbé melegszenek fel a napon, és kényelmesebb viselet biztosítanak a forró napokon. És a harmadik, ne feledkezz meg a védelemről sem. Egy kalap vagy sapka, egy jó napszemüveg és a megfelelő folyadékpótlás sokat segíthet abban, hogy jobban viseld a nyári meleget. A legfontosabb, hogy olyan ruhákat válasz, amelyekben jól érzed magad, hiszen a nyár a kikapcsolódásról, a szabadtéri programokról és a feltöltődésről szól. Nem pedig arról, hogy a hőség miatt kényelmetlenül érezzük magunkat. Remélem hasznosnak találtad a tippeket, ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, és ha elérhető nálad a háj gomb, azt is bátran használhatod, ezzel is támogatva a csatornát. Köszönöm, hogy velem tartottál, további kellemes nyarat kívánok, és hamarosan jelentkezem egy új videóval.